Krisztián vezetőedzőt és Kapusák Máté Fidal, Márta házigazda a csapat képviselőjének, Zuzana Názovics vezetőedzőt és Kapusák Nádiát. Krisztián, miben látod annak okait, hogy pont nélkül távoztak Fehérvárról? Szeretnék gratulálni a Fehérvárnak. Ma azt gondolom, hogy nem volt kérdés, hogy melyik a jobb csapat. Viszont az volt az érzésem még az egész mérkőzésen, hogy mi saját magunkat verjük meg. Szerintem nagyon-nagyon jól működött a védekezésünk, 22 gólon tudtuk tartani ezt a Fehérvárt, aki eddig rengeteg gólt lőtt, viszont 18 lőtt góllal idegenben nem lehet mérkőzést nyerni, illetve 16 technikai hibával sem. Úgyhogy szerintem azt a meccset, hogyha holnap délig játszottuk volna, akkor se tudtunk volna nyerni, legalábbis ezt éreztem, hogy egyszerűen hiába jövünk föl többször, közel 3 gól, de mindig, amikor ott át lehetett volna vezetni, akkor mindig volt egy olyan buta hiba, ami egyszerűen nem úgy felnőtt szinten, de serdülő szinten se lehet. De hát pont erről beszéltünk, ez egy nagyon jó csapat, tudtuk jól, amelyik csapat éppen jobban épület, az nyeri meg ezeket a mérkőzéseket, és ma a Fehérvár volt a csapat. Köszönöm szépen. Talán mennyire vagy csalódott? Hát az a helyzet, hogy abszolút csalódott vagyok, én is gratulálok a Fehérvárnak. Szerintem úgy készült az egész csapat az egész héten, meg múlt héten is, hogy most ez számunkra ilyen kötelező mérkőzés. Én is azt tudom mondani, amit a Krisztián, hogy a védekezésünk az nagyon jól működött, nagyon-nagyon jó támpontot adtak a lányok nekem is. Hát a ellenfél Kapusát kell dicsérnünk, mert rengeteget védett, és rengeteg kihagyott helyzetünk volt, úgyhogy ezt határozta meg ezt a mai mérkőzést. És még egyszer gratulálok a Fehérvárnak. Köszönjük szépen. Zuzana, how do you feel now and what do you think about your team's performance? Thank you for the congratulations and thank you for the good part. For us this is a big win, not only because we play against Kisvár, but because last match against DKK we had a lot of problem, and that showed that my team already forget this match and that we coming step over and can be better. I think this match win a defense with behind with Mali, because 17 defend the ball from her side, and 22 goals we give in the to Kisvár, and they give us 18. I think, and this is my way and my function, that every team who is near to give us not more than 20 goals, we will be in the better position with everything, and I think that this match win defense. The girls have energy also, we have a mistake, but with this defense we don't give up and we play till the end. I'm so proud, I already explained in the beginning because of the DKK match, but of course every win and every lost match we already should forget. Tomorrow is a new day and new preparation for the next part of the season and for the next match. Köszönöm szépen, nagy győzelem ez a csapat számára, különös tekintettel arra, hogy a DK elleni vesztes mérkőzésen a legutóbbi fordulóban ugye sok problémával küzdött a csapat. El kellett felejteni azt a mérkőzést, és hát itt védekezésben remekül szerepeltek, nem utolsó sorban, sőt talán elsősorban Mádiála védéseinek köszönhetően, aki nagyjából 17 védésnél állt meg, és így tudták alacsony gólszámot tartani a vendég csapatot, nem adták fel védekezésben, akkor sem, hogyha vétettek azért olykor hibákat. Megy tovább a csapat, készül a következő mérkőzésre, ezután a nagy győzelem után. Thank you very much and congrats for the wins. Mádiála, congrats for the wins and your magic performance. What do you think about this match and your performance? Thank you very much. Like she said, this is very important win for us, not just because of the points, also because last match was hard. I think that we saw from the beginning this team power, energy. We know that we are strong at home, and we show we had very good defense that also helped me to have more saves, and we were also good in attack. So this is our strong point. Had a good defense and then ran to fast break, and we did perfectly. I think that also our supporters help us to this win, and I'm very happy because of the win, because of the team performance, and also because of my performance. Thank you very much. Nagy győzelem ez a csapat számára. Mádiála is kiemelte, hogy a DKK utáni meccset követően pláne nagy diadal ez, kiemelte az erőt, energiát, amit megmutatott ma a csapat, és hát nyilván a megfelelő és jó védekezés nélkül nem tudta volna ezt a teljesítményt sem nyújtani kapusunk, és a lerohanásokat is kiemelte, amik azért működtek az Alba részéről, és nagyon szépen köszönjük a szurkolóknak a támogatást. Van egy kérdés? Ha nincs, akkor nagyon szépen köszönjük a részvételt.